Sziasztok! Ebben a videóban egy kedvences videót. Gondoltam, hogy ilyen kedvences videót fogok csinálni, hisz már így összegyűltek a kedvencek. Most nem tudom, hogy az egy ilyen gyönyörű, szép, csillogós lila. Nagyon jó igazából. A következő az egy citromsárga, világítós körömlak, ami ugye a sötétben világít. Ez az a smink. Egyet mutatok, ami egy Laura termék, ami szemceruza. Következő az egy ilyen szemhéj, de több színben van. Egy vízálló szempilla spirál, szintén a Laurától. Ezt nagyon szeretem. Gyönyörű óra, amit mostanában nem hordok, de régebben hordtam. Akkor hát ez ilyen csatok, hajgumi, meg ilyen csatok. Nem tudom, hogy a fekete látszik-e. Ezek igazából nagyon jó fajták. Szolnokon vettük a Pelikánba. Tudjátok, hogy most az ilyen nagy, több üzletben áll a Pelikán. Ott vettük, de nagyon jó. Hát egy hiányzik belőle, ez a kockás csat. Még egy volt, nem tudom hol van. Egy gyönyörű neon szemüveg, amiben már nekem van rózsaszín is, fekete. De ezt azért fontos, mert ezt Szerbiába vettem. Ugye, amikor kint voltam Szerbiába, és amúgy tök jó. Vettem szeptemberbe, szóval nem hordtam annyit, de nagyon a kedvencem lesz nyáron. Akkor most neon. Egy neon körsál, amit barátnőmtől kaptam, és ezt pont szoktam használni. Valamikor, szinte mindig a nyakamban van. Akkor egy gyönyörű parfüm, és akkor nem más, mint ezek a farkatő. Most ennyit találtam, de még van ott is, meg ott is. Mindegy. Az a lényeg, hogy még készítőm nincs, mert nem volt rá időm. Minden. Igazából még készíteni se tudok, mert neten egy csomó van, szóval nem tudom találni. Most ezt találtam, itt volt, ebben a dobozban. Most ezt találtam, amúgy több is van vele. Szóval itt is mindenfele vannak. Az ilyen kis ilyen, nem tudom. Szóval ebben több volt, meg egy csomó kampó. Ez a videó remélem tetszett, és hogyha tetszett, akkor még szóljatok, hogy legyen ilyen videó.